tartalmazza a mélységet közvetlenül a mérőfejek alatt, illetve a hajónak a mozgását. Jelenleg a Duna déli országhatár és a szlovákiai Szab közötti szakaszának a felmérése folyik. A mérőhajó folyamatosan dolgozik, de a teljes feldolgozáshoz idő kell. Havonta körülbelül 30-35 kilométernyi medret mérnek fel. A folyó teljes szakaszán az alapállapot rögzítése legalább másfél évet vesz majd igénybe. A középvízi medernek a felmérése a hajó fő feladata, azon kívül, hogy folyami nyilvántartási adatokat gyűjtünk vele. Ismeretes, hogy az európai dunai hajózás körülbelül Szapig elektronikus térképek alapján történik. Ettől lefelé egy kicsit el vagyunk maradva a felmérések és a feldolgozások tekintetében. Az eddigi mérőrendszer adatait csak nehézkesen és pontatlanul lehetett térképes ábrázolásra használni. Árvíz után viszont a gázlók hízása, kopása, elmozdulása veszélyeztetheti a hajózást. A medertérképek egyébként arra is alkalmasak, hogy elsüllyedt tárgyakat megtaláljanak. Ilyenekből van bőven a Duna fővárosi szakaszán. Ezek azonban a hajózást nem veszélyeztetik. Londoni pillanatfelvétele